most jöjjön egy hölgy, aki szerint felháborító, hogy az ilyesfajta operációk egyáltalán támogatást nyernek. Györgyi. A pénzt sajnálod rá, vagy azt gondolod, hogy ezek csak hóbortok és majd elmúlnak? Hát is, mert a pénzt szerintem olyan emberektől veszitek el, akik komoly műtétekre várnak, és a magyar egészségügynek a helyzete miatt nincsen lehetőségük, csak akkor, hogyha közadakozásból pénzt gyűjtenek ezekre a műtétekre, meggépekre. Szeretném azt hozzáfűzni, hogy én 15 éves korom óta dolgozom egy könyvelőirodában, mint titkárnő, és fizettem a tévét. No most, egy pillanat, még nem fejeztem be. Ha belegondolsz abba, hogy ez egy olyan állapot, a transzszexualitás, egy veleszületett állapot, és nagy nevű pszichiáterek is megmondták, leírták, hogy ezen a problémán nem lehet változtatni, csak műtéttel. Egészséges ember vagy. Nem, ettől az egészséged, az életed nem kerül veszélybe, nem fogsz belehalni. Ez igaz. Olyan emberek viszont meghalnak, akiknek nincsen az életmentő műtétjére pénz. Figyelj! És az mellette még, ha náthás vagy eltörik a kezed, vagy bármi történik, ugyanúgy elmész az orvoshoz. A lelki boldogság az nem lényeg, tehát azt nem kell az orvosoknak gyógyítaniuk? De igen, csak azt talán nem ilyen formában. Hát milyen formában magyarázat? Állapotot így lehet kezelni. No most, én... Figyelj, ne haragudj, ha én kitalálom azt, hogy az én lelki boldogságom azon múlik, hogy a hátamon van a fülem, átoperáltatom a TB-vel, és nem fizetni kell. Nem keverem össze, miért? Neked ettől függ, nekem attól. Van egy hölgy vagy úr a nézők soraiban, Marlon, majd mindjárt el fogja mondani, hogy ő valójában. Tehát te is pont a támogatáshoz szeretnél hozzászólni. Nem tudom, hogy te most már átoperált vagy még előtte? Oké, az én nevem Miss Marlon Extravaganza, én egy New York háziasszony vagyok valójában, aki nemrégiben költöztem Magyarországra, néhány éve élek itt, néhány fiatal amerikai művésszel ide költöztünk, hogy itt váltsuk meg a világot, és én annyit szeretnék mondani ehhez, hogy tulajdonképpen én 38 éves vagyok, nekem egy kicsit későn jött ez a TB sztori, úgyhogy én már nem kezdek ebbe bele. Én egy pre-operated transsexual vagyok, ez azt jelenti, hogy egy csöcsös nő vagyok, oké? És azért, Marlon, azt látom az arcodon, hogy tehát operációk vannak rajta. Ugye, ha jól tudom, neked volt egy afro-amerikai férjed? Igen, így van. És azért csináltattad meg, hogy igen, szerettem volna valahogy a brooklyni kommunába tartozni, és különböző operációkon már átmentem az arcomon, és ugye vannak cicieim. Ezek szilikon mellett? Igen. És végül is ez az operáció ez annyira drága, hogy ez csak TB támogatással lehetne, vagy tudnád? Hát itt Magyarországon igen, hát nem, az igazság az, hogy nem hoztam magammal milliókat Amerikából, és most már itt élek, úgyhogy most már itt kell megoldanom valahogy Amerikában a dolgokat. Amerikában ugyanennyibe kerül ez a műtét, mint Hát körülbelül egy olyan 5 millió forintba kerülne a komplett műtét most már, és én egy kicsit úgy érzem, hogy lecsúsztam erről a TV támogatásról, úgyhogy már nem merek abba belekezdeni. Én mennyire valójában boldog tudok lenni. Az, hogy végül is, amit mondtál, hogy ez a, nem akarom, csöcsös, transzszexuális, vagy transzvesztita vagy, mind a kettőt használod, vagy tehát mindent használsz, hogy nő vagy, férfi, vagy minden? I'm a woman every day. Tehát nő vagy minden esetben. Mit csinál az, akinek olyan a lelkülete, hogy ő már pedig nem szeretne abban a testben élni? Hát nem tudom, szerintem a fejben kéne rendbe rakni a dolgokat. Én reggel belenézek a tükörbe, hogy kezdődik belém a szót, köszönöm, most elmondom. Ha tetszik, ha nem tetszik, elmondom. Köszönöm. Tiéd a szó. Édes vagy. A lényeg, vannak olyan emberek, akik önhibájukból lesznek szenvedélybetegek, kábítószer, alkoholizmus, sorolhatnám. Igen. Őket a TB ugyanúgy finanszírozza az ő egészségük helyreállítását, akkor egy olyan embernek... De nekik az életük közvetlen veszélyben, mert ha az alkoholizmusba is bele lehet halni, meg a kábítószerbe is. Ebbe ugyanúgy. A depresszió egyenesen arányos a transzszexualizmussal. Akkor is nincsen közvetlen életveszély.
Mi nem akartuk azt, hogy mélyenek legyünk, ők pedig tisztában voltak azzal, Nem, hogyha nagyon sokan a drogoznak, hogy drogosok közül, és isznak, hogy amikor az első problémájuk lesz cigire ebből. De rágyújtanak, őket miért nincsenek támogatja a tisztában avval, hogy tévé? ennek mi lesz Nem a kötelesek. következménye. Igen, tessék. Persze. Nem tartotok a fájdalomtól, ami a műtét után jár? Vagy tudod, Hogy van-e gondolom, több egyáltalán? hét... Nem elviseljük, mert ez volt a vágyunk. Nekünk inkább most van fájdalmunk. Ez a fájdalom, ami most van. Most beszéltünk ugye Evelyn barátjáról. A következő fiatalember bonyolult lélek. A saját neméhez vonzódik, mégis egy átoperált nőbe, Evelynbe szerelmes. Ricsi, az első szexuális élmény az nőhöz vagy férfihoz kötődik? Nőhöz. Nőhöz. Uh-huh. Utána érkezett egy férfi, aki valami olyat mutatott meg nekem, ami az életemben, ami igenis sokat számított, tehát érzelmileg. Utána jött továbbra is a férfiak, és egészen addig, míg Evelynnel nem találkoztam, így persze így kacsingatás volt. Tehát a biszexualitásom nálam, ez úgy jön elő, hogy természetesen majdnem minden férfinál a biszexualitás megvan. Ez majdnem minden férfinál Ezt megvan. így gondolod? Evelynnel úgy találkoztál, mint nővel, tehát őről, mit gondoltál este? Esetben mint nő láttad meg, vagy tudtad, hogy azért ő egy átoperált? Tehát az egyik szexuális ismerősünkkel összekötetésben találkoztunk. Ő mondta, hogy be fog nekem mutatni egy transzexuálist. Aha, szóval te Beléptem tudtad, hogy akkor ő férfi volt? Nem. Beléptem a lakásba, bemutatkozott Farkas Evelyn, jó, megyek tovább, hol a transzexuális? Kérdeztem én. Nekem is ez volt az első benyomásom. Aztán utána rámutat, hogy én már rég átmentem a transzexuális hölgyön. Bár én átműtés után ezt a szót, hogy transzexuális nem szeretem. Ezt már nem, tehát ő már mint nőként Mint abszolút. nő. Tehát te már a nő vagy. Ez a transzexuális, transzexualitás, ez egy állapot, ami addig tart, amíg nincs meg a műtét. Értem. Az első együttlétetek, most az ugye intim dolgot kérdezek, szóval semmi galibát nem okozott? Tehát ez tök természetes, hogy hiszen odáig, vagyis hát egy jó ideje már akkor csak férfiakkal voltál együtt. na most azért nem tudom, ha valakivel már odáig eljutok, Hogy lefekszem? hogy lefekszek, akkor egy bizonyos tézis fel tudok magamba állítani, hogy mi az, amit meg tudok tenni, és mi az, amit nem. Saját magamat nem fogom leégetni. Kellett magadon egyébként, vagyis nem valamire gondolj, valamit csinálnod? Megerőltetem magam? Igen. Nem. Nem? Nem. Annyira Nem. szerelmes Nekem- voltál már belé? Igen, igen. Tehát én nem a külsejébe, pedig azért bőven mutatós darab, nem csak a külseje az, ami megfogott. Vannak belső értékek, amik szerintem sokkal fontosabbak. Akkor most Átadlak a híjahadnak, De- pedig kérdezni akartam még valamit. én csak annyit szeretnék, szerinted ez a szerelem, amint te szerelmet értesz, vagy érzel, ez nem lehet, hogy csak egy annyira mély baráti tehát, tehát ez inkább csak egy mély szeretet. Tehát, hogy ez nem szerelem? Nem. De te ugyanúgy vonzódsz a fiúkhoz is, De te nem? miért akarsz mindenkit beállítani a már te bocsánat, ízlésed szerint? Nem, én csak De te megkérdezem. mindenkit beállítasz, hogy se De a hogy akarod, igen? biszexualitás erről szól. A biszexualitás arról szól, fiúkkal és nőkkel ugyanúgy Na tudok most várj, érzelmi oké, és szexuális rendben van. kapcsolatot teremteni. Voltál lány? Erről szól. Voltál igazi lány, akit Isten úgy megteremtetett, hogy lány? Voltál? Voltam. Voltál. Voltam. Na most Vele kezdtem. az addig rend. És milyen volt vele? Ugyanolyan. Me- Semmi különbség nincs. Úgy igazából érzése. Érzése, semmi különbség. mikor oda jutottak az A a hüvely, részhez, igen. az is ugyanaz volt? Tehát mármint most Ugyanaz mire az gondolsz? érzés? Képzeld. Hát Most régen én volt szerintem- szerelem, Szerintem régen nagyon nem sokan érzed. kíváncsiak, te ugyanúgy élvezel? Van orgazmus. Igen. Igen? Összekötik az Ezt idegeket. beoperálják azt a pontot? Tehát ez, vagy ez meghagyják az Tulajdonképpen érzékelőt? ez úgy működik, hogy fogják a péniszt, szétszedik, és abból rakják össze a... Tehát befordítják kvázi, mondhatjuk, és jó, hát ezt ilyen nagy vonalatban De, mondjuk, de egyébként nem is nem, igazán nem, befog. arra, hogy nem így teremtettem meg, hogy mi egy Lego, ez összerakjuk, berakjuk, De ez vissza, nem mindjárt Lego, jó lesz. Ezzel a fejjel, fiúként, kimenne az utcára, mennyivel Nem lenne neki láttam könnyű? fiúként. Ugyanez De a nem is tud fejjel. fiú lenni, tudod? Semmi, az arcán Csak itt semmi voltam, klasszikai kicsit kevesebb. sebészeti beavatkozás nem Semmi. történt. Ricsi, a hozzátartozóit hogy élték meg ezt a kis történetet? Mivel a családunkban nem
újdonság, hogy valaki... Mesélj erről kis furcsaságokról, tehát én tudom, ezért kérdezem. Tehát itt az érdekesség, a nővérem, az idősebbik nővérem, ő leszbikus. Az apukám, ő biszexuális volt. És a mamád? Mert hogy anyja alapvetően mindenkinek van Mamám a édesanyja. szociális szférával. Tehát ő pszichológus esetleg? Nem? Pszichológus is beletartozik, tehát ő szociálterapeuta. Ő kezelte az egész családot akkor ezek szerint. Igen. Azért ez kemény. Tehát azt gondolod, hogyha most hogy ne vicceljük el a dolgot, egy ilyen családi háttérből kell indulni ahhoz, hogy az ember jobban elfogadja önmagát? Tehát ha valaki meleg, és el akarja magát fogadtatni, akkor meg fogja tenni. Most végezetül következik egy fiatal ember, akinek igencsak kellemetlen emléke fűződik egy átoperált lányhoz. Robi. Szia, Robi. Szögezzük le, hogy te heteroszexuális vagy. Igen. Tehát a lányokat szereted. Igen. Na, akkor mesélj előre az élményedről, ami elborzasztott. Hogy mondjam, tehát én nekem nagyon kellemetlen érzésem, tehát érzés volt az a buszon, ismerkedtem Történt? meg vele, és akkor egész odáig eljutottunk, Szőke, barna, vörös? Milyen színű volt? Szőke, Szőke volt. pekkemre. És akkor tehát odáig eljutottunk, hogy tehát a szexuális Kapcsolathoz, és akkor tehát nem sötétben nem volt ez, vagy világosban? világosban. Tehát, hogy Volt mondjam, cicia minden? igen, tehát hogyha én ránéztem, meg tehát én nekem azért tetszett meg, mert tehát teljesen lány. Tehát amikor levetkőzött, akkor se volt semmi Nem, furcsa? tehát, Akkor nem, megsimogattad az arcát, nem volt tehát, borostály? Nem, tehát annyira, tehát hogy mondjam, ki tudják magukat kenceficézni. Jó, hát de Hogy itt fölül nem. igen, de alul. Tehát ott mi volt az akkor végül az árulkodó jel, amikor Jó. kiderült, hogy itt valami meleg a pite, tehát valami nem. Valami nem stimmel. Tehát most tehát úgy tudok fogalmazni, hogy egy igazi nőnél, tehát amikor az Nyugodtan ember fogalmazz így, ahogy elkezdi az előjátékot, ugye ott nedvesedik a hölgy. Jól benne az, És- akkor nedvesedik. Száraz volt, mint a Szahara, vagy mi volt? Hát tehát most ennél az úgynevezett hölgynél ez nem működik. És te erre rá is kérdeztél, vagy hogy Hát jöttél igen, rá, hogy itt rákérdeztem valami este van? azután, mert tehát egy kicsit furcsának tartottam És ő erre ezt. mit Tehát- mondott? Rögtön mondta, hogy Hát elsőbb nem akart választ adni, de tehát én megkérdeztem tőle, hogy valamit nem úgy csinálok. Tehát én Hogy nem- ő szeretné, vagy hát ő igen, kéne? igen, és akkor ő elég sokára bevallotta azt, hogy ő tulajdonképpen először férfi volt. aha. Itt nálad fél 6 lett, gondolom. Hát tehát Vagy nem, mi nem, történt? nem, Milyen nem érzés egészen, volt? mert tehát most Elszörnyedtél? tehát tehát 50%-ban, mert hogyha most egy férfi felizgul egy nőre, tehát én legalábbis úgy vagyok vele, hogy akkor szeretem befejezni a munkámat. Nem fejezted be ezek szerint Hát de akkor. befejeztem, mert befejezted? tehát én annyira be voltam izgulva, tehát hogy Hát akkor végül is ezen az oldalon kéne állnod, hogyha befejezted az elkezdett munkát. most én befejeztem, de Utána? tehát onnan végig. Tedd őszintén szívedre a kezedet. Ha nem mondta volna a barátod, hogy Evelyn transzexuális és egy olyan hölgyel akar megismertetni, aki előtte férfi volt, akkor is el tudod képzelni, hogy bele tudtál volna szeretni? Igen, mert tehát ez nem egy perverzió, hogy én most a transzexuálisokhoz vonzódok. Ha én egy embert megismerek, akkor engem így konkrétan nem érdekel, hogy mi volt előtte, és mit csináltak vele. A mostani értékeit élem át, a mostani szeretetét kapom meg, és most én is szeretem. Lassan már én sem tudom, hogy fiú vagyok-e vagy lány, abban viszont biztos vagyok, hogy mindenkinek joga van nemet változtatnia, ha úgy jobban érzi magát. A témához hozzászólhatnak a www.radio.tv2.hu, és ne felejtjük, inkább legyenek pimaszok, pikások és provokatívak, mint sem boldogtalanok. Ő Viki, a Fresh zenekar énekese.